Szia! Köszöntelek téged a Moonlit Way Coaching and More csatornáján. Én Jakabné Komjáti Nikoletta vagyok, Niki, coach, pedagógiai fókuszú, tanácsadó és gyermekfoglalkozás vezető. Ezt a csatornát azért hoztam létre, hogy az engem érdeklő szakmai témákról készítsek tartalmakat. Coaching, önismeret, pedagógia témájából fognak kikerülni a tartalmaim, videóim. Úgyhogy ha téged ezek a témák bármilyen szempontból is érdekelnek, akkor arra bátorítalak, hogy keresd a következő tartalmaimat, vagy már most iratkozz fel a csatornára, hogy ezekről ne maradjál le. Az első videókban a coachingról fogok beszélni, minden olyasmiről, amit én úgy gondolom, hogy a coachingról tudni érdemes, és utána fogok belemenni a többi területembe, a többi témámba. A csatornán látható videók rövid, maximum 10 perces hosszúakra tervezem. Ettől persze, hogyha úgy adódik, el is fogok térni, úgyhogy ezért lesz az is, hogy a coachingról több videó fog készülni, mert azért 10 percben pontosan nem tudom leírni, elmondani azokat a dolgokat, amiket fontosnak találok, úgyhogy már most van egy tervem, hogy milyen vázlatpontok mentén fognak elkészülni a coaching videók, és melyik videóban miről lesz pontosan szó. Amit rólam tudni érdemes az, hogy 45 éves vagyok, több mint 20 évtizeden keresztül óvodapedagógusként tevékenykedtem, és most indítom az egyéni vállalkozásomat, amiben szintén emberekkel szeretnék foglalkozni, embereknek szeretnék segíteni, ahogy már ez biztos ki is tűnt a tevékenységeim felsorolásából. Ez most egy ilyen kezdő, bemutatkozó videó. 2 célom van a csatornával. Egyrészt az, hogy a tevékenységi területeimet bemutassam, megismertessem veled, valamint az, hogy a szakmai munkámhoz kapcsolódó témákban edukáljak. A Moonlit Way Coaching and More név alatt az Instagramon és a Facebookon is megtalálsz, valamint a leírásba be fogom tenni az e-mail címemet, ahol szintén elérsz. És az említett 2 social media felületen már vannak tartalmak a korábban említett témákhoz kapcsolódóan, úgyhogy ha felkeltettem az érdeklődésedet, akkor valamelyikre mindenképp látogass el, amelyik neked a szimpatikusabb, mert igazából mind a 2 felületen ugyanazokat a tartalmakat osztom meg. Ha pedig egy könnyedebb önismereti folyamatba kezdenél bele, akkor is javaslom ezt a 2 felületet, ugyanis itt megtalálsz egy 30 plusz egynapos önismereti kihívást, amit bármikor elkezdhetsz, és bármilyen módon feloszthatsz a magad számára. Ha pedig valamilyen kérdésed fogalmazódott már most meg, akkor szintén ezeken a helyeken megtalálsz engem. Köszönöm szépen, hogyha megnézted ezt a rövid bemutatkozást, a csatorna bemutatkozását. Találkozunk egy következő videóban. Szia!